24 óráig úgy étkeztem, mint gluténérzékeny. Reggeli cornflakes, gluténmentes, laktózmentes tejjel fogom inni. Nagyon jó. Ebédre egy ilyen margarita pizzát fogok fogyasztani. Így néz ki. Nem rossz. Brutál jó a tésztája. Nagyon finom. Mit lehet kajálni a délután folyamán? Ilyen free from süteményt. Nagyon jó. Van itt nekünk egy zapkex. Ez rohadt jó, nagyon édes, nem olcsó, 1000 forint környékén van. Elérkeztünk a vacsorához. Az alapja a vacsorának az a Share gluténmentes kenyere. Itt vannak alternatívák, faasztott rizsszeletek, gluténmentes, abonett, kukoricás, extrudált kenyér. Így néz ki. Meleg szendvicset fogok csinálni, és a meleg szendvicsemre sült karaj fog kerülni, gluténmentes, mellé füstölt mozzarella, nagyon fontos, hogy uborka, illetve paprika átesszük. Bepakoljuk, ráhajtjuk. Összességében a gluténmentes étkezés drága, viszonylag széles a választék, és az az igazság, hogy egyre szélesebb lesz. Teljesen normál módon meg tudsz étkezni. Köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, kapass egy lájkot, szevasztok!